So, quick video. I arrived to Argentina, and this video is gonna be probably halfly Hungarian, halfly English, because I don't really think too much English speaking viewers would care, but maybe interesting for Hungarians. So, Argentinába érkeztem, és repülőtér ugyanolyan, mint bárhol máshol, csomó bolt. Este van még, igazából reggel, úgyhogy kevés az ember. Az első érdekes dolog, amit találtam, ez az automata. So the first interesting stuff I found is this vending machine. Just look at this. It can sell you fresh fruits. So look at this. Ezt nézzétek, itt lehet banánt venni az automatából. Banán, szőlő, narancs, alma, minden, ami szemszájnak ingere. Hogy mennyibe kerül, azt nem vágom. Ja, de várjunk csak. A banán az $30. $30. Aztán nézzük csak, mennyi egy mandarin. Nem látom. Alma viszont csak 10. Tehát úgy látszik, itt az alma olcsóbb. Mondjuk így is szép $10. És ez amerikai dollár, szerintem nem pezóba van kiírva. De nézzük csak itt például, mi a fene $100? Hallod, itt van $100 kávé. Ez itt. Azt hiszem kávét se fogok itt venni. Ez őrület. Ez biztos, hogy vagy lehet, hogy dollárjelet használnak a pezóra. Na mindegy. Szóval ennyi. Oké. See you later.